Sziasztok, üdvözlök mindenkit! A Hall Effect billentyűzeteket gyakran éri az a kritika, hogy eléggé szűkös hozzájuk a kínálat. Nos, ez úgy tűnik, hogy megváltozni látszik. A Keychron kiadta az Ultra Fast Magnetic kapcsolóit, amik pont azon a téren erősítenek majd, ahol eddig a legnagyobb hiány volt. A mai videóban megnézünk két Hall Effect kapcsolót, az egyik egy Silent, a másik pedig egy taktilis változat lesz, és őszintén szerintem külön-külön is mindegyik megállná a helyét, de a kettő így együtt igazán izgalmas párost fog alkotni. A Keychron nemrég piacra dobta az új 8K-s Hall Effect billentyűzeteit, amelyek közül már a J8HL szerepelt is a csatornán. Ezek azonban egy nagyon fontos, kevésbé ismert fejlesztést is kaptak, ugyanis ezekben az új PCB már jóval több Hall Effect switchet fog majd támogatni. Ez azért nagy dolog, mert a régebbi Keychron HL modellek ezen a téren még eléggé le voltak maradva. Mielőtt megnéznénk ezt a két új switchet, gyorsan tisztázunk valamit. Ezek az új kapcsolók csak az új generációs 8K-s Keychron Hall Effect billentyűzetben működnek majd, tehát a régebbi Keychron Hall Effect modellek nem támogatják őket. Én a videóban a J8HL 8K-ban fogom őket megnézni, viszont mivel a KS20-szal kompatibilisek ezek a switchek, ezért a Wooting, ATK és sok más Hall Effect billentyűzettel is képesek lesznek majd együttműködni. Szóval a Keychron gondolt egy merészet és elkészítette az Ultra Fast névre keresztelt új Hall Effect Switch szériáját. A lineáris line kapcsolóval már találkozhattatok korábban a J8HL videóban is, nem akarom újra végigvenni, akkor egy kifejezetten jó switch benyomását keltette, viszont ma nem ő lesz a főszereplő, ettől függetlenül viszonyítási alapként mindenképpen meghallgatjuk most a hangját, szóval kezdjük a Lime-mal. Na és itt kezd érdekessé válni a történet, ugyanis megérkezett a Silent Red. A neve nem éppen kreatív, de most ezt szerintem mindenki elnézi majd a cégnek, mert Silent Hall Effect Switchből jelenleg szinte semmi nincs a piacon. Én eddig konkrétan csak a Haimu DAW-val találkoztam, az nem volt rossz, de közel sem volt hibátlan, ráadásul enyhén reszelős érzete is volt, alapból gyárilag. Na de térjünk vissza erre a Silent Redre. Ha szétszedjük a kapcsolót, rögtön látszanak a stemen a szilikon tompítók, amiket a normál Silent switcheknél már évek óta használnak. És szerintem itt most mindenki ugyanarra gondol, ha ez ennyire egyszerű megoldás volt, akkor eddig miért nem csinálta ezt meg a többi cég is a saját Hall Effect kapcsolóinál? Őszintén fogalmam sincs. A Silent Red 30 G-force kezdőerővel indul, a teljes lenyomáshoz pedig 55 G-force szükséges. A teljes út itt is 3,5 mm, természetesen gyári kenéssel érkezik, és gépelési élményben szerintem érezhetően jobb, mint a korábban említett Haimu DAW. Szóval igen, végre megjelent egy olyan Silent Hall Effect kapcsoló, ami nem szorul utólag kenésre. Hallgassuk is meg!
Na jó, eddig csak bemelegítettünk, mert most jön az igazán érdekes rész. A Keychron ugyanis elkészítette az Ultrafast Banana kapcsolót is. És igen, ez egy taktilis Hall Effect switch. Jól hallottad, végre nem csak lineáris Hall Effect kapcsolókról beszélhetünk, hanem egy olyan modellről is, ami tényleges fizikai visszajelzést ad majd lenyomás közben. Nézzük is meg közelebbről, hogy mit rejt a ház. Ha belenézzünk a kapcsolóba, rögtön feltűnik egy új fémalkatrész a belsejében. Jól látható, hogy a stem oldalán kialakított dudor lenyomás közben ebbe az elembe fut majd bele, majd enyhén szétfeszíti azt. Ez a mechanika felel a taktilis visszajelzésért. A működési elv egyébként nagyon hasonló ahhoz, ahogy a hagyományos MX kapcsolókban a Leaf biztosítja a bump érzetet. Ez a kapcsoló is gyárilag kent és 3,5 mm-es teljes úttal rendelkezik. Az aktiválási erő 30 G-force, míg a teljes lenyomáshoz nagyjából 50 G-force szükséges. Ami viszont igazán érdekes, hogy bár az érzékelési pont itt is szabadon állítható, maga a mechanikai taktilis elem fix pozícióban van. Emiatt előfordulhat, hogy a fizikai bump és az általunk beállított érzékelési pont nem esik pontosan majd egybe. De hallgassuk is meg ezt a taktilis magnetic switchet. A két kapcsolóról még egy gyors összegzés. A Silent Rednél néha érezhető egy minimális szilikon tompítás az ütközésnél, de alapvetően egy nagyon sima, kultúrált mozgású switch. Nem reszel, nem darabos, és őszintén már nagyon hiányzott egy ilyen a Hall Effect piacról. Szerintem ezzel a Keychron egy eléggé jó irányba indult el. A Banana kapcsolók egyébként egy remek lehetőség azoknak, akik eddig kerülték a Hall Effect billentyűzeteket, mondván, hogy azok csak lineáris switchekkel elérhetők. Az ideális megoldás persze az lenne, ha a beállított érzékelési pont és a fizikai taktilis visszajelzés mindig tökéletesen egybeesne. Jelenleg azonban ez még nem megoldott. Könnyen előfordulhat például, hogy nagyon alacsony érzékelési pontra állítva a rendszer már lenyomásként érzékel egy inputot, miközben a mechanikai taktilis elem még nem is lépett működésbe. De ne legyünk telhetetlenek, ennél a taktilis kapcsolónál ez a minimális eltérés szerintem nagyon kevés felhasználót fog zavarni, cserébe viszont egy olyan gépelési élményt hoz be a Hall Effect billentyűzetek piacára, ami már igazán hiányzott. És ugyanezt tudom mondani a Silent Switchre is, egy nagyon jól sikerült kapcsoló, mind a kettő, szóval érdemes azzal próbát tenni, amelyiket te jobban preferálod. A videóban látott kapcsolókat én a Keychron hivatalos oldaláról rendeltem be saját pénzből. Alapvetően a technikai újdonság volt az, ami nagyon érdekelt, illetve akartam valami újat is hozni a csatornára. Remélem, hogy tetszett a videó, köszönöm, hogy megnézted, köszönöm, ha lájkolod, ha feliratkozol, netán X-en is bekövetsz, ahol hasonló technikai dolgokat osztok meg. Viszont már most spoilerezhetek, a Keychron nemrég bemutatta a saját új Hall Effect kapcsolóját, amit az egerekbe fog majd beépíteni. Szóval, ha megjelenik ilyen egér, ami már ezt az új Keychron Hall Effect kapcsolót fogja használni, akkor azt el fogom hozni a csatornára. Köszönöm, hogy itt voltál, találkozunk legközelebb is, sziasztok!